Üdvözlöm a kedves nézőket az EPASZ híradóból. Magyarország életében fontos szerepet játszik az Európai Unió. Vajon mennyire játszik fontos szerepet Magyarország az Európai Unió történetében? Mit gondoltok? Hazánk tölti be a soros elnöki tisztséget 2024. július 1-től az év végéig, de hogy ez mivel is jár együtt? Magyarország a többi tagállamhoz hasonlóan hosszú távú célokat tűz ki a soros elnökség idejére. Ilyen például Az Európai Unió versenyképességének növelése, Az európai védelempolitika megerősítése, az illegális migráció megfékezése, Gazdaközpontú uniós agrárpolitika, demográfiai kihívások kezelése. hátra van még 2,5 hónap a megjelölt prioritások megvalósítására. Hazánk tisztességes közvetítőként a tagállamok és az intézmények közötti lojális együttműködés szellemében dolgozik egy valóban erős európai békéért, biztonságért, jólétért. Egység a sokféleségben!